Sziasztok, buongiorno! Ma meghívok mindenkit egy őrületes, fantasztikus, gigantikus pincapartira. Nem pizza, pinca. Már is mutatom, hogy mi a különbség. Ezek a pincalapok ugyanis már ide vannak készítve nektek. Csupán arra várnak, hogy megtöltsem, megrakjam mindenféle finomsággal. A pinzáról egyébként van egy szórólapom is, ugye az a lényege, hogy nem pizza. A pizza tésztához hasonlító feltétekkel és fogyasztási móddal, de viszont a pinza tésztája sokkal időigényesebb és sokkal macerásabb, ezért én is inkább ilyen kész termékként szoktam megvásárolni, mert hogy egyébként ezt már ti is meg tudjátok tenni, de azért jó, mert hogyha partit adtok otthon, vagy éppen vendégséget, születésnapot, névnapot, vagy bármilyen fajta zsúrt, akkor csak megkenitek, beteszitek a sütőbe, és már is készen van a kaja. Na de, hogy mit tegyetek a tetejébe, erre válogattam nektek össze jó pár olyan olasz alapanyagot, amit már én átválogattam, megkóstoltam, és a legjobbnak tartottam. Olyan finomságok is megtalálhatok ebbe a repertoárba, mint például ez a marinált savanykás gyöngyhagyma. Egyszerűen olyan íze van, hogy brutális. Szóval aki szereti az ízeket, szereti az olasz konyhát, az alapanyagokat, az hallgasson rám és próbálja ki ezeket az alapanyagokat. Nem csak egyébként szakácsok, séfek, hanem még szálloda tulajdonosoknak is ajánlom. Na de, mit is? Annyi minden van itt, hogy nem tudom, mivel kezdjem. Először is ugye valami szósszal kéne nyakon önteni magát a pincát. Erre két megoldás van. Van a San Marzano paradicsomból összeturmixolt bazsalikomleveles, olívaolajos késő öntet, amit már megtettem. Ilyen konzerv formájában lehet kapni, és nyugodtan csak elkezditek rálocsolni. Mivel ez egy nagyon nagy tészta, így ezt én önteni szoktam. Ha ez megvan, jöhet rá egy kevéske sajt. Hát, persze mindegy, hogy milyen sajt. Ide készítettem egy kis fior di latte sajt. Ez ilyen nagyobb kiszerelésben van, mert mondom, inkább a pizzériák használják, de valami eszméletlen finom íze van. És a lényeg, hogy föl is van már vágva, és ezzel jól megszórom. Ezeket a termékeket egyébként összegyűjtve meg is tudjátok már rendelni a webshopomról, úgyhogy kivéve a sajtokat, mert a sajt az romlandó, azt nem fogom tudni, de mindenféle konzervet, lisztet a pizza vagy a pinza készítéséhez, illetve élesztőt, speciális hozzávalókat, mint például az olívaolaj, azt már tudtok ehhez a nagy partihoz berendelni magatoknak. És hát természetesen a futárok hamar ki is viszik. Mire jó ez? Hát erre, majd mindjárt mutatom a végeredményt. Na, de ezzel még nincs vége, most jöhet rá egy kis aszalt paradicsom. Itt nézzétek meg. Így szépen már előre van aszalva. És a lényeg, hogy ez a kis aszalt paradicsom ilyen nagyon piros koktél paradicsomból van. Rendkívül édes, olyan, mintha cukrot ennétek. Ebből is teszek egy párat. Elmaradhatatlan kellék az olívabogyó. Ez ki van magozva, és egy nagyon finom fűszeres kis olajba van beletéve, úgyhogy még az olaj is kincs. Nézzétek meg, és kiveszek nektek belőle. Ezt nézzétek, extra szűz olívaolaj, és már ugye össze vannak itt többedve a szemek, de ettől olyan ízletes és izgalmas. Viszonylag kicsi a szem, nagyság, és ezért jól szórható. Mindenhova fog jutni, és ez egy ízbomba szintén. Ezt igazából kézzel szoktam, mint azt láthatjátok, ugye, mint az olívaolaj, mint a olívabogyó, mint a szószok kiszerelése viszonylag nagyobb, de ez azért jó, mert egyébként hamar el tudjátok használni, és akkor érdemes kinyitni, amikor mondom, több vendéget láttok egyszerre vendégül. Jó, de egyébként ez csak így asztalra téve egy kis friss kenyérrel, egy kis sajttal, már jó is enni, bármilyen sörözéshez, borozáshoz, vagy csak úgy a teraszon. Jó! Pesto, ezt is ajánlanám figyelmébe mindenkinek. Egy ilyen adag sűrítményt higítva, rendkívül sokáig elég, nem romlik meg, és isteni íze van. Jó! Na, jön most még hozzá, mi jön még? A bazsalikomlevél, friss bazsalikomlevél. Így. És akkor hát mondhatnátok, hogy Lázár, de mikor jön a hús? Mindjárt azt is fogok tenni rá, méghozzá egy kis kottósonkát, fogok szeletelni, illetve egy kis szalámit, nápolyi szalámit. Fel kell hívnom a figyelmet, hogy a következő jelenet a nyugalom megzavarására
alkalmas képjeleneteket fog tartalmazni, úgyhogy aki éhes, vagy kapcsolja ki, vagy menjen távolabb a készüléktől, iPad-től vagy telefontól, ugyanis ezt a kottósonkát fogom szeretelni vékonyan, hiszen ezt is fogok a tetejére rakni. És nincs vége. Most jöjjön még egy kis bivaj mozzarella, ami szintén egy ilyen lédús vasakban van elhelyezve. Ezt most kibontom, és már is előbukkan a sajt. Ez a sajt annyira krémes és lágy, mindjárt meg is bontom nektek, ilyen kis gömböcök. Ezt nézd, csak úgy szálaid esik szét. Egy nagyon kellemes parfümös illat, és akkor ez csak így ide, hogy ugye rá tudjon olvadni. Ennek igen nagy a nedvességtartalma, és a pinzánál mondjuk kimondottan jó, hogy ezt a vastag tésztát körbeveszi valami olyan sajt, ami lédús és szaftos. Ezt nézd. Hát remélem ezt nem éjfél után nézitek, mert akkor tudja, hogy fölrángatjátok 2 kézzel a hűtőt. És akkor most jön rá, ami még nem volt, egy kis olívaolaj. Hát csak azért, hogy ne száradjon ki. Ez olyan ennek a pincának, mint nekünk a napolaj. Hát amire nem gondoltam, hogy az a sütő méret, mert hogyha eddig beteszem, akkor egy ekkora fér be, tehát kicsit kilóg. Nem baj, hát ennek a technikája következő. Fölvesszük innen hátulról. Így. Igen. És akkor egészet, mint egy ilyen űrhajót beteszitek. Így. Természetesen, hogyha van nagyobb sütőtök, akkor oda kell tenni. Nekem most nincs. Direkt ebbe a kis kemencébe akartam megsütni. Egy. És ami kilóg, az így. Ennyi. Alá támasztunk egy konzervet. Így. Így. És akkor így sütjük körülbelül egy olyan jó 5-6 percig, amíg meg nem pirul, aztán megfordítjuk. Amíg sül, addig a tálalásra is felkészülök, mert még a tálalásnál kerül rá egy-két dolog. A jól ismert olivabogyót már bemutattam, ennek az olaját fogom még közvetlenül sütés előtt, amikor kiveszem, meglocsolni a kész pincát, és ez egy nagyon komoly kis konzerv, hagyma, gyerekek. Hagymáról van szó, de annyira finom, édeskésen savanykás, nem túl erősen hagymaízű, hogy nagyon megtetszett, amikor megkóstoltam. Ezt ugye elég nagy számba csinálják, vagy készítik Olaszországban. Mutatom már is, hogy milyen ez a kis hagymácska. Hogyha ez föl van vágva, a leve is nagyon jó salátákhoz. Én csak össze szoktam keverni egy kis rukolával, teszek a tetejére egy kis pirított kenyérkockát, és már lehet is enni. Teljesen húsmentes, és a hagymát is természetesen belerakom. Szóval ez egy ilyen kis olajos, savanykás lébe van, hihetetlenül finom, és meg van ugye pirítva, mint azt láthatjátok, tehát ez már egy hőkezelt, pirított és párolt hagymáról van szó. Így néz ki belülről. Látjátok, nagyon szép, erezetű, és hagyma. A legjobb, hogyha úgy teszitek majd rá, hogy fölvágjátok. Ezt is természetesen rendelhető formába teszem föl a webshopra, úgyhogy mindenki hozzá tud jutni. Az a baj ezzel, ha kinyitod, elfogy aznap. Ez a baj ezzel. Hát akkor el is jött az idő, hogy forduljon a kocka, illetve a pinca. Ez lehet, hogy nem lesz olyan egyszerű. Ezt gondoltam. Tehát mindig ügyeljetek ti is arra, hogy a megfelelő sütőméretet használjátok a megfelelő pinzához. Jó, de hát ez egy ilyen parti kaja, úgyhogy akkor most megpróbálom megfordítani. Ó, oda nézzetek. Sőt, hát ugye nagyon egyszerű, elvágom ketté, és akkor visszateszem azt, ami még nem sült meg. Úgyhogy akkor itt ketté vágom. Nézzétek meg, tele van lével, csorog, ropog. Na akkor gyere kicsi, te még visszamész egy kicsit a tepsibe. Igen. Mondjuk egyébként javaslom, hogyha ti ezt csináljátok, vágjátok félbe, és akkor nem jártok úgy, mint én. Na, de itt van akkor ez,
jöhet rá a hagyma, amit mondtam. Így. Nézzétek meg, milyen szépen kiadja a színeket. Oh, igen. Jöhet az olívabogyó még, meg egy kis olívaolaj. Ez is teljesen más ízű. Nagyon kellemes, nagyon aromás, még egy kis bogyó, nem rontja el. Így. És akkor amit még, egy 2-3 kis szeletke paradicsom. Nem is ilyet, inkább a pirosabbat veszek. Az is menjen rá, csak így a színek miatt. Illetve még egy kis tépett bazsalikomlevél. Ezzel egy kicsit megtörjétek. Így. És kész. És akkor megvan a másik fele is. Ó, gyerekek. A betyárját. A betyárját. Jöhet ide is a hagyma. És hát ez. Na. Szóval így. A tökéletes partikaja. Szóval, ha a pinza tésztát megnézitek, akkor lehet látni, hogy ez nagyon hamar ropogósra sül. Ilyen az alja is, és a másik oldala is. Ez okozza az igazi élvezetet. Most fölvágom. Oh, tele a lédús szaftokkal, ízekkel. És akkor, hogy értsétek, miről van szó, ezzel el is köszönök tőletek, figyeljetek a ropogásra. Sziasztok!